És az egyfolytában fog menni, vagy? Nem bírja ki annyi ideig. Igen, és ahhoz kell Bluetooth, vagy milyen adóvevő. Jó. Hátulról is látom. Errébb kéne húzd magad a kötele. Hát vagy? Szeg van-e ott? Jó, ez van. Hány órát itt? Állj meg. Meg kell gondolja. Látszom meg jó, most ma kiakasztom itt alatt. De ki tudja, mi vár ránk arrébb. Menjünk fel ott. Szegek vannak felfele? Rendben van-e? Akasz be a kötelet oda, nem? Vigyázz, hó!
az, hogy sárga talpatokban gerincnek. Igen. Az a füstiből. Aha. Arra azért összedne. Yeah. Na most látom a füstiből. Jó. Várjál! Mi? Jó, remek. Komod hegy. Komod hegy. Muszáj. Majd mert még nem ment el 10-ig.
direkt másztál ott, Cézé? Egy filmezek? Vagy kikapcsolt? Filmez. Igen. Jó. Ja, jó. Hol? Hol kerülted meg le? Itt alul. Azért mondom, hogyha a jobb láboddal itt tanítani, de vagy a ballal, ha oda fel tudnál lépni, Jó, passz. Hú, bazd! Húzd meg, Cézé!
Behúzod ezt? Jaj, nagyon jó. Na bakker. Na belőzök. Egy kicsit ki kell technikálni, de ki lehet találni. Ennyi van? Még egy van. Ebből is innen kivesz. Még egy nálad is van cézőgla. Most olyan van. Megyek! Ó, itt luxus! Gratulálok! Na, lápán is érjük anyám. Így egy felé. Jó voltál! Gratulálok! Köszönjük szépen! Velő már! Köszi!